Szabó Marcell vagyok, a Fazekas Gimnázium 9. C-osztályos tanulója. Ő tanítja nekem a magyart, az irodalmat és a nyelvtant, ugye, és a médiát is. Amikor megjelenik, már mindenkinek felcsillan a szeme. A tökéletes egyensúly a tanulás és a jókedv között. Tehát jókedvvel tanulunk, és is sokkal jobban megmarad szerintem bennünk mindez, amiről az órán beszélünk. Próbál rávezetni, és még a számonkérés közben is tudunk tanulni tőle. Viszont amikor jegyről van szó, akkor tényleg úgy adja a jegyet, hogy azt ki kell érdemelni nála. Az interaktív eszközökkel az anyagot segíti képanyaggal és hanganyaggal is. Minden óráján elhangzik egy-két vicc az anyaggal kapcsolatosan, és gyakorlatilag mindig erről tudom megjegyezni. Számomra fontos, hogy a tanítványaim a korszerű tudás mellett az órákon élményekkel is gazdagodjanak, éppen ezért igyekszem őket megszólítani a saját nyelvükön különféle módszerekkel, például Balassi költészetét összehasonlítjuk modernkori klippekkel, internetbiztonságú plakátokat készítünk, vagy kommunikációs készségfejlesztésekkel életszerű példákat játszunk el, például kávéházi randevúkat. Igyekszem az olyan nehézkesnek tűnő grammatikai vagy helyesírási témákat IKT eszközökkel közrevinni a diákokhoz, amelyek elsőre talán nem keltik fel az érdeklődésüket, viszont azt gondolom, hogy a digitális generációhoz alkalmazkodó interaktív infokommunikációs eszközök egy jó lehetőségek mind a magyar tanításban, mind pedig a média tanításban. De ezen kívül nagyon szeretem a különféle tréningmódszereket, a meseterápiát vagy a dramatikus játékokat is. Szerintem egy jó tanár olyan, mint a kaméleon, igyekszik alkalmazkodni az osztályhoz és mindig megtalálni azokat a módszereket, amivel talán a legnehezebbnek vagy talán unalmasnak tűnő tananyagokat is közelebb viheti a diákokhoz, és így a tanulás is egyfajta örömforrás, élmény és élvezet számukra az óra, és így talán könnyebben is megtanulják, megértik a tananyagot.